Sziasztok! Megnézzük, hogy mire vágyik veletek a szeretett személyetek. Mi az, ami az ő kívánsága veletek kapcsolatban. És lássunk is hozzá, hogy jelenleg milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek veletek. Milyen, vagy rólatok, vagy hozzátok fűződően, milyen gondolatok vannak az ő fejében. Lássuk, hogyan gondolkodik ez a szeretett személy a nézőről. Erre kérnék szépen most. Mit gondol a szeretett személy a nézőről? Mi az, amit ez a szeretett személy a nézőről gondol? Mit gondol? Lássuk, mi az, amit ő gondol? Nagy belső vívódásokat és csatákat élő meg jelenleg veletek kapcsolatosan, úgy tűnik. Mély gondolatai vannak, amelyeket úgy látom most, hogy szeretne megosztani, majd mindjárt rákérdezünk, hogy tényleg meg akar-e osztani, vagy csak gondolkodik rajta, hogy megosszam, vagy ne osszam, vagy mit csináljak, de a lényeg az, hogy ezen ő nagyon is dilemmázik, nem tudja eldönteni, hogy mit kezdjen magával, és amit gondol veletek kapcsolatban, ahhoz viszont rengeteg tűz és szenvedély társul, tehát az ő gondolatai azok nem egy ilyen langyos víz vagy matag gondolatok, hanem nagyon is a szenvedélyen alapszik. Akkor kérnék szépen most az üzenetre, hogy arról milyen bővebbet tudhatunk meg. Mit tudhatunk meg bővebben az üzenetről? Mit tudhatunk meg? És a bosszúságra is kérnék szépen. Mi az, amit itt? Egyes esetekben arról szeretne beszélni veletek, vagy azt szeretné elújságolni számotokra, hogy olyan, minthogyha ő reménykedne abban, hogy az ő függőségeitől éppen megszabaduló félben van. És hogy ezt szeretné a tudtatokra hozni. Ennek nagy benne a remény, nagy erre való vágyódás, és valahogy azt érzékelem most, hogy szeretné, hogy vele örülj annak, hogy ő benne megszületett ez az elhatározás, hogy ő úgy érzi, hogy most képes, most eljött az ideje, most meg tudja tenni, és ami benne a vitát okozza itt, a nagy belső konfliktust, a nagy dilemmákat, hát az pedig az, hogy de jó lenne találkozni, de jó lenne újrakezdeni, de jó lenne egy új szakaszba léptetni ezt a kapcsolatot veled, ami eléggé mély és tartalmas kapcsolatnak tűnik, és de jó lenne megélni ezt a szenvedélyt. Mindenképpen ez is benne van ebben a gondolatmenetben. De ez nagyon érzékelem itt ezt az örömöt benne, ezt, hogy ő valahogy azt érzem, hogy ő benne egy ilyen újongásszerű van, hogy ő képes volt rá, hogy eljutott idáig, és akkor most ez tényleg azoknak szól, akik nem sokat beszélnek mostanában, és a szeretett személyük valamilyen ilyen függőséggel küzdött. Lehetett ő hazudozós is, az is lehet függőség, tehát hogy annyira hozzászokott az életében, hogy mindenkinek azt mondta, amit az a személy hallani akart, és amikor te például az őszinteséget akartad hallani, akkor ő erre képtelen volt, és lehet, hogy ő bennem most ez az elhatározás megszületett, hogy jó, akkor akármilyen nehéz, akkor veled őszinte lesz.
de lehet másnál például az, hogy azt mondja, hogy oké, akkor leteszem a cigit, a piát, a drogot, akármit, és ezt akkor szokták az emberek is, nem csak férfiak, hanem nők is, akkor szokták erre az elhatározásra jutni, amikor elérnek a gödör legaljára, amikor már úgy érzik, hogy az élet már nem tud többet beléjük rúgni, illetve ez az érzést nevezem én annak, amikor az ember megtapasztalja az alázatnak az érzését, amikor azt mondja, hogy a világegyetem sokkal nagyobb, és az energiák, a teremtőnek, az univerzumnak, az égieknek a hatalma sokkal nagyobb, mint én, és legyen meg a te akaratod. És ez az a pillanat, amikor így ilyenkor tudja azt mondani az ember, hogy jó, akkor én most ezt leteszem, ezt abba hagyom, és most ezt az újjongást érzem benne, ezt a felszabadulást, amikor ő elért erre a szintre, és meg tudja ezt tenni. Wow! És nagyon-nagyon szép ez. De akkor megnézzük azt, hogy mit érez irántad, mert hogyha ő ezt így meg akarja veled osztani, nekem az a gyanúm, hogy neki nagyon szép és nagyon sok érzése van irántad. De lássuk akkor, hogy mi az, amit ő most, ez a szeretett személy mit érez most irántad? Mi az, amit ő érez valójában? Mit érez ő irántad? Ez a szeretett személy. Mit érez ő a lelkében mélyen? Mit érez ez a szeretett személy? Hát, így a végére kijön a szerelem napja, tehát, hogy így a többit azt így el is felejthetnék, gondolhatnánk sokan, de azért ez egy kicsit összetettebb. Úgy gondolom, hogy ő rengeteget küzd magában. Lehetséges, hogy ő neki így azzal is problémája van, hogy ő érez. Lehetséges, hogy nem ismeri ezt az érzést, és ez furcsán hangozhat, de hogyha így belegondoltok az életünk során, mondjuk akinek több kapcsolata is volt, és aki iránt szerelmet érzett, akkor többféle szerelem létezik. Többféle intenzitású, többféle mélységű, más-más okok miatt szeretünk valakit, és létezik olyan szerelem, amikor csak a lényét szeretjük, az, hogy létezik, az, hogy levegőt vesz, az. Tehát van olyan szerelem is, tehát többféle van, és úgy érzem, hogy ő itt ezen gondolkodik, hogy ő azt hitte, hogy ő ismeri a szerelmet. És ez most számára egy furcsa dolog, nagyon ismeretlen, nagyon erőteljes, és ettől ő kétségbe is van esve tulajdonképpen, hogy ez hogyan van, mert, mint mondtam, ő azt hitte, hogy ő ismeri, hogy ő már volt szerelmes, hogy ő már tudja, hogy milyen az, és akkor jössz te, és téged meg valóban szeret. Nem is kicsit, hanem nagyon szeret. És ezen rengeteget gondolkodik, hogy akkor ez meg hogy van. És akkor rákérdezünk, hogy min gondolkodik még, így az érzésekkel kapcsolatban. Erről mit tudhatunk meg, hogy az ő gondolataiból még mit tudhatunk meg. Mi az, amit még ő gondol. Azt gondolja, hogy el is veszíthet téged. El is veszíthet, hogyha ezt így, vagy már elveszített. Egyes esetekben lehetséges az, hogy ő azért van ebben az állapotban, mert mondjuk
nincs már köztetek semmi, és ő úgy gondolja, hogy már el is veszített téged, és ettől van kétségbe esve. Ez az, ami őt állandó agyalásra, gondolkodásra készteti, ez az, ami őt arra viszi, hogy beismerje, hogy ez egy olyan érzelem, egy olyan szeretet, egy olyan érzés, amit ő még nem ismer eddig. Illetve most sem tudja még, hogy ez most micsoda, hanem csak, hanem csak nem hagyja békén. Viszont a veszteséget, a te hiányodat, azt viszont érzi, és ezen gondolkodik, hogy akkor ez hogyan van. És lehetséges, hogy pont ennek a hiánynak az érzékelése folytán jutott el ide, hogy ezt így érzékelje, sőt, majd jut el oda, hogy beismerje ezt a mély érzelmet, és ez például, amikor egy szakítás után a tanácsadás részeként, ez egy leírt, vagy most a kártyákkal leírt folyamatot mutat meg, ami egyes esetekben tanácsként el is hangzik, csak ez most így a kártyák mutatják be, hogy mi az, amit élszerű lenne követni, és ő ezt meg is éli. És akkor nézzük tovább azt, hogy akkor ez a mély depresszív állapot hova vezet nála. Erről mit tudhatunk meg? A bosszúságra kérnék szépen. Kérnék szépen a bosszúságra. Hova vezet? Hát mindenképpen átalakítja az egész lényét, az egész gondolatát, és itt nekem a betegség és az állandóság lapjával az jön, hogy lehet, hogy ezt nem önszántából teszi, hanem pontosan az energiák kényszerítik őt erre, ugyanis akármennyire is nem gondoljuk, bizonyos dolgok meg vannak előre írva, benne van a horoszkópokban is, és amikor olyan energiák érkeznek az életünkbe, mindenkinek máskor, akkor bizony vannak ilyen kényszerítő energiák, amelyek nem is gondoljuk, hogy nem a saját gondolatunk, de mégis, mert úgy tűnik, hogy ez belülről belünk jön, de valójában a külső energiák kényszerítik azt, hogy ezt a gondolatmenetet így végig gondoljuk, és ennek hatására egy nagy transformáción megy keresztül ez a személy, ami nagyon nagy fájdalmakkal is járhat. Mert ha nagy benne az ellenállás, nagy benne a küzdelem az ellen, hogy ő ezen a transformáción átmenjen, akkor bizony ez fizikai betegségben is megnyilvánulhat, mert annyira küzd ellene. És ez a küzdelem hát olyan, mint amikor a hangya harcolna nem is tudom, a Góliát ellen, vagy a dinoszaurusz ellen, tehát, hogy esélye sincsen, hogy megnyerje, még a trükkökkel sem. Tehát előbb-utóbb a teremtő energiái, az univerzum, az égiek akarata fog érvényesülni, akármit is csinálunk, és ő ezt most így akármit is csinál, és nem akarja ezt tudomásul venni, de valószínűleg az ő esetében ez így meg van írva, hogy ő neki ezen a folyamaton át kell mennie. És akkor még a szomorúságra is kérnék szépen, hogy ezzel ő mit kezd, vagy hogyan dolgozza fel, vagy hogyan érinti a szomorúság.
az előbb is kijött már itt a látogatás a gondolatainál, és itt is az van, tehát, hogy a szomorúsága másrésztről abból fakad, hogy rengeteg akadály és küzdelem van a találkozásotok és a lehetőségei között, vagy az ő környezetek között. Itt ez a személy jelenthet téged, mert hogy már kint van a másik személyjelölő, jelenthet téged, hogy esetleg olyan körülmények vannak a te részedről, ami akadályozza a találkozásototokat, de az is lehet, hogy ez egy másik személyt jelöl, akinek a befolyása akadályozza a találkozás létrejöttét, de az is igaz, hogy ő ebben kitartóan reménykedik, és kitartóan vár arra, hogy ez a találkozás létrejöjjön, bár úgy tűnik, hogy már egy jó ideje ez nem történt meg. Tehát most határozottan azt érzem, hogy akik itt vagytok most, a ti esetetekben nem mostanában volt találkozás, vagy többségében nem mostanában volt. Jó, hát akkor most látjuk, hogy ő mit érez. Akkor megnézzük azt, hogy mire vágyik, és mire számíthatsz te az ő részéről. Tehát mire vágyik ez a személy veled kapcsolatosan, mire lehet tőle számítani a következő néhány napban, egy hétben legfeljebb, mire lehet tőle számítani a következő néhány napban, ettől a szeretett személytől a néző mire számíthat. Lássuk, mire számíthat. Mi az, amit számíthat a néző ettől a szeretett személytől? Hát, néhány esetben úgy tűnik, hogy lesz találkozás, de biztos, hogy van reménykedés a részéről. Biztos, hogy a múltbeli kapcsolatotokat szeretné feleleveníteni, és ez a találkozás, hogy finoman mondjam, ez egy nagyon szenvedélyes, nagyon tüzes találkozásnak ígérkezik. Minden esetre ő ebben reménykedik. És megnézzük, hogy akkor mit jelent itt a remény. Tényleg lesz-e, vagy csak remény marad? Mit tudhatunk meg erről bővebben? Nagyon kitartóan reménykedik és vágyik rá. Ezt láttuk eddig is, és az ajándékra is kérek. Hoz-e ajándékot, vagy mi lesz az ajándék? Lehetséges, hogy egyeseknél csak az lesz az ajándék, hogy kommunikáció lesz, mert hogy azt mondjuk úgy, hogy a sors megengedi, hogy beszéljetek, és akkor a találkozásra kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg bővebbet. Hát, ez majd akkor lehetséges, amikor a nagy égi forgatókönyvben ez meg van írva. Erre mondanám azt, hogy az isteni időzítés, amikor ezt lehetővé teszi, és a házasságra is kérnék szépen. Igen, itt is arról van szó, arról beszélnek a lapok, hogy nagyon mély
lelki kötelék van köztetek, és olyan, minthogyha néhány esetben, vagy sokatoknál lenne a lelkek között kommunikáció, lélekben, gondolatban, telepatikusan meg lenne ez a kommunikáció, főleg azoknál, akiknél mondjuk valamilyen ígéretek, valamilyen elköteleződés is szóba került annak idején, de közben jöttek akadályok, amelyek hát nem voltak betervezve, mondjuk így, amelyek ilyen hirtelen és váratlanul felborították a terveiteket, és ebben az esetben gyakran lehet az, hogy ilyen telepatikus kommunikáció van közöttetek, és ez megy tovább. És most rákérek a szerencsétlenségre is, hát ha még valamit megtudunk arról, hogy tényleg lesz-e találkozás. Hát a szenvedélyes szerelem az megint kijött, és az, hogy félelmek is vannak, hogy ez mennyire stabil, hogy mennyire fog ez megmaradni a jövőben. Minden esetre nem sok esetben mondanám azt, hogy itt ténylegesen létrejön a találkozás. Nem sok néző esetén biztatnám erre, hogy várjál nyugodtan, mert lesz, mert nem. Én azt gondolom, hogy itt a vágyak vannak meg rá, mindkét fél részéről, és a telekommunikáció, vagyis a telepatikus kommunikáció az, ami sok esetben működhet. Köszönöm, hogyha itt voltál. Hogyha te a személyeset szeretnél, akkor nyugodtan a lenti elérhetőségen tudsz keresni. Ha arra vagy kíváncsi, hogy érdemes-e várni rá, mert hogy jól alakul-e a dolgotok, vagy a kettőtök kapcsolata, ha jön ő, akkor lehet kérni ilyen összeillőségi elemzést, harmónia elemzés címszóval fut, tehát amiből meglátjuk, hogy mennyire illetek össze. Ez egy egyszerűsített, ami azt jelenti, hogy csak hogyha nem ismerjük a másik személynek a percre pontos születési idejét, akkor ez ilyen nagy vonalakban hívja fel a figyelmet arra, hogy mi az, ami nehézség várható, és nem mondja meg, hogy az konkrétan hogy lesz, viszont sok minden olyanra hívhatja fel a figyelmet, amit érdemes már előre átgondolni, hogy amikor majd érkezik ez a személy, ez a szeretett ember, akkor, aki lehet nő is persze, hogy akkor addigra tud, hogy illik-e hozzád, meg tudtok-e egyezni, vagy inkább még mielőtt így nagyon belemerülnél, akkor kihátrálni, mert létezik olyan kapcsolat, ami úgymond az égben meg van írva, de a földi síkon nem működne, és ezt be kell látni, és olyankor az elengedés az, ami tulajdonképpen feladatként szerepel az életünkbe, de ehhez nyújt nagy segítséget egy ilyen harmónia elemzés, amit még a Valentin napi akcióval kedvezményesen kérhettek, az is itt van a leírásban, és köszönöm szépen, hogyha itt vagytok és megnézitek, ha megírjátok, hogy ez hogyan érint titeket, a lájkot és a feliratkozásért is hálás vagyok, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!